Készen állsz arra, hogy rövid idő alatt csúcsformába kerülj? Hogy megerőltetés nélkül szabadulj meg a felesleges kilóktól, és fejleszd az állóképességed? Eltüntetnéd a makacs narancsbőrt? Javítanád testtartásod? Mindezt anélkül, hogy megterhelnéd a szervezeted? Ami eddig csak hosszú évekig tartó kemény edzéssel volt lehetséges, de heti 1-2 alkalmas 20 percnyi edzésidővel könnyedén elérhetővé válik, köszönhetően forradalmi hatásmechanizmusának. Csatold fel a kar- és lábpántokat, és indulhat életed legintenzívebb és leghatékonyabb 20 perces edzése. Ahogy bekapcsolod a laptop méretű gépet, az elektródákon keresztül izmaidat azonnal elektromos ingerek érik, amik folyamatos összehúzódásra és elernyedésre késztetik azokat. Az edzés tehát külső hatásra történik. Miközben te kellemes, bizsergető érzést tapasztalsz, izmaidat az elektromos impulzusok folyamatosan erősítik és formálják. Érezni fogod, ahogy a mélyen fekvő izmokat is eléri az elektrostimuláció. Az ingerek az elektródákon keresztül 8 testrészedet dolgoztatják meg. Az impulzusok erősségét te magad szabályozhatod a készüléken található 8 testrészt jelölő gomb segítségével. Saját fizikai állapotodnak megfelelően állíthatod be, milyen erősségű tréninget szeretnél. Nem szükséges mozognod, de az eredmények fokozása érdekében érdemes egyszerűen elvégezhető, statikus gyakorlatokat végezni. Ez az összes izomcsoportot egyszerre edzi, anélkül, hogy megterhelné azokat. Eredménye, hogy könnyedén megszabadulhatsz a súlyfeleslegettől, még a problémás testályakon is, és szépen formált, szálkás testet érhetsz el extra rövid idő alatt. A 21. század forradalmi testedzése Magyarországra is megérkezett. Formáld te is a tested!